A Szőlő Gameplay támogatója a Szőlő Kft. Sziszics videó és itt van velem Gameri. Hello. Barni. Hello. Rólam meg, aki nem tudom hol van. Köszönöm, Barni. Csá! Megköszönöm, hogy csá. Te írip. Írva. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Op 4 drone located the De jó, biohazard milyen ügyesek container. vagyunk. Áron, gyere! Várj, ezt hogy húzom már fel? Na én mi van? Ott Mi azt van? az ablak. Yep. Na én mit reinforce-oljak? Itt van két ablak, de azokat inkább nem ilyen Hálóka. 10 seconds remaining. És mit barikádozzak be? 5 seconds and counting. Itt, várj. Azt ott. Protect the biohazard container at all costs. Ott nem Y-t, hol vagy? A két ajt. Vigyázz, mert oda van ülve. Ez ki? Ez itt. Mi? Olé. Egyéb. Oliver, azt tudod, hogyan kéne tenni, hogy onnan ne tudjanak bejönni? Na, Tudod? Bossa már! Jó. Csak tudom, mit kell csinálni. így. Hova? Így álljál pont, hogy arra néz. Arra oda. Arra néz. néz, Oli. Mint Oli én. arra néz. Akkor így van. És körülbelül Ja, a így nem közepén. tudok Most, bejönni. most. Tedd le. Ha tudod. Várj. Honnan Na, így kell. itt még egyszer nem láttam. Simán be lehet jönni, ez Vigyázz, remek vigyázz, volt vigyázz. Akkor volna. előrébb kellett. Hoppá, De kilőtt. vigyázz, hogy Ilyen fasz. Előjön. Úristen! Hogyan lőtt ki? Vigyázz már, Roland ott van szembe a falnál. Alig látszottam. Mirand oldalba lövik, Oliver ti oldalba. Nem volt, nem. Fele. a faszom. Van egy szabadból előtt. Oli lövő. Ja nem, Oli nem akar. Be, hogy? Ez hogy? Az van, ahiban az ablakon keresztül kilő engem. Ugye Egybe egyből, tudta egyből, hogy hol. Ránézett, nézd az ablakot, utána átment egyből Nézd így. meg a szanaszét vitelt. Szívás, azt kell mondanom. Ketten maradt jóval, mert ez a buzi itt hagyott minket. Nem, ő Russell. Russell. Ő most éppen kamerázik, de mindig. Ott az ki tud lenni. Ti is kamerázatok már. Akkor kamerázok. Azt pótoltam a Cruz, aki nem van. Ott van. látok egy lézert. Szóval az ablakban van az egyik. Igen, ott van a izé. Oda nem menj, mert egyből kilőtték az izé. Szóval. Jönnek amúgy. Igen. Egyik Nézem a lenne hátát. bent. Van. Ott. A kis on. Jó legyen. Szal. Ott is van egy. Nem tudtam előni. Vigyázz, Oli. Megfordulom, de úgy. Szép. Jó, Oli, ott. Megy a szépen a kis Nincs jó, szobában. nincs jó. Down to 15 seconds. Op 4 Szép volt. eliminated. Mission successful. Oli, azt... Rohan. Azt Oli nincs ott ülésezni. De, ajaj. Szar. Container location Én unknown. van leges vagy. Egyetem komplik kellnek. Ja, azt van. Ott volt valaki, basszok. Azt hiszem, mint ott lett volna egy kikonak egy, én meg én vagyok, szóval. Nem hiszem. Állja. Ja, ez egy pos. De bárki. Igen, úgy tűnik, ott lett volna.
menjen már meg. Hopp, hátulról jött nekem. Egy pulz. Hozzá, Oli ott van! Nem mentem ott, csak az ablakból, de bejött velem. Valóban. Miért mindig tékülök, hogy Jobb oldalt. Ha úgy nézett. Itt, ahogy nincs senki, arra nem De van egy pulz. Ott volt engem. hol van, onnan lépcsőre. Szerintem elfutott a szobába. Ővel rajtunk lehet, hogy itt kivessél. Szakkosan. Ugorj be Áron, most mit nézel ott? Egy drónt kínálok. Last operator standing. A drón. Hol volt? állunk a rajtad. Állunk. Menjünk ki. Láttam. Ki nem láttad? De láttam, bazd, de nem lehet előni, egyből megöl. Mint egy profi versenyző. Láttam. Jó volt. Láttam, hogy ott volt, csak bazd, ahogy megálltam volna, egyből megölt volna. Ez lesz a tényleg vagy. Négyen vagy. Deploying ADS. Te raksz egy reinforcot? Nekem nincs el. Akinek van egy reinforcot. Nekem van. Hova Nekem is kell? van. 10 seconds remaining. Hol? Hova kell? Ide gyere be. 5 seconds and counting. Op 4 located the biohazard container. Op 4 drone has located the Barikádot hol rakja? biohazard container. Jó. Egyenek fűzre. Valahol van sem. Árulok egy Valakinek van barikádot. kettő barikád, vagy... Kóféval. De bazd meg, gyere már vissza, Roland. Jó, Minek? kizárjuk, szard már le. ADS line of fire. Vagy rakjuk ide neked. Ott van bent, ez csak kis szobában, ott. Active Defense System. Basszátok meg. Meg fog ölni. Hát, Én mind a hármat elhasználtam, mind a hármat elhasználtam a fuse. Itt vagyok akkor. Vigyázz, mert ott lesz a fuse. Anyád, kint vannak. Kint van Thatcher, van egy Thatcherük, meg egy izé. Fú, jel szerintem a... Áron, ne nézz ki. Ja. Fuss, hogyha át akarsz menni. Nem menj át. Jó. Fejre cél az Áron. Vagy az gláz, az ott kilő. Ott volt meglőtt. Már akkor így is tudsz lenni, ott még alul az. Igen. Még van kamerám. Persze. Ki gondolta volna. Ja. Ott, ahol Áron van a kis szobában. Op 4 last op standing. Ez ki volt, Oli? Lőjem ki Oli azt a barikádot? Thatcher úr, lesz az utolsó, nem halt meg. Jön. Itt jön. Jön. Itt jön. Ne rássolj már, Áron. Feküdj le, Áron. Így jó. Szép. Szép. Friendly victorious. Hostile eliminated. Szép. Befostam meg. Megyünk árokával, most fel. Menjünk felülről. Nem halunk róla.
Alulról. Falról, úgy gondoltam. Szegény csávó. Ott van a kandalló. Hát, hogyha a kandallóból jönnének, akkor egy. Szép. Ő menjen. Fasz! Van valami. Hostile activity. Neutralize the threat. Baszki. Bent van a sarokban van egy. Szép. Op 4 neutralized. Hát te raksz egy izét. Itt volt a tűzből. A tűzből rossz. Tűzből rossz. Hova dobjak én gránát? Down to 10 seconds. Ide? Ide? Ahol oda mehet. És aztán az még. Kettő vagy egy? Egy. Op 4 drone has located the biohazard container. Ezt bekapcsolom. Ez vitát. Ezt is egy. Ne, eresz ki. Menj már ki. Menj már akkor. Jó, kösz. Jó, ez egy. Twitch. Nekem itt a kis. De fasz a helyek a kamerának. Most hatok közben. Azt tegyem ki. Lásszatok valaki azt tudni. Itt van a kamera. Azokat nem lehet. Robbantszak. Ja, hát. Azért mi a csöcs? Hova? Szerintem az valami. Baszki. Itt van valaki. Itt van. Itt vannak hárman is. Hárman is. Ott egy lesz. Menjetek az ajtóból. És ott van egy izé. Ezt hívják azt? azért már nem tudjuk meg. Jó. Tessék. Ott. Felteszi a hogy hívják. Találd, olyan. Szép. Hú, azt tesztel. Az meg izé. Montány. Attempting to secure the container. Ó, maradjatok ott, én nézem. Meghalt az egyik. Van ott, leszette a másikat. 2V. Itt van. A montány. Roland dob felé. Hostiles for securing the container. Op 4, Nincs last jó. operator standing. Melyik? Melyik az? Baszki. Szétsziteltem. Friendly is Szép volt. victorious. Hostiles eliminated. Gyönyörű volt.